közöd van hozzá? Gondoltam, egy ezzel a frappáns felütéssel kiszedem belőletek az adásnak a felkonfiát. Ezt nem mondtad el reggel? Jól megyünk, Peti? Én? Hát nem. Én nem tudom, hogy hova megyünk. Peti nem tudja, hova megyünk. Peti csak egy ilyen dróton rángatott bábú. Egy megtűrt kis állat. Megyünk Krisztiánhoz, Krisztián Jani barátja, és egy használt autókereskedésben dolgozik. És megnézzük. Ráadásul azt hiszem európai autókkal kereskednek. Igen, a neve elég gyanús, mert valami Európkár vagy Eurókár. Eurókár, valamilyen a neve. Úgyhogy kivételesen most egy félhülye orosz autókereskedő után, akivel 3 éve beszélgettünk. Hát tudtunk vele beszélgetni. Az 5 éve volt, sőt, mert az még az nem is a gázsjelent. Amit megnézhettek itt. Itt. Ott. Már vagy ott. Itt. Hát vagy ott. Most beszélgetünk egy olyan sráccal, aki remek cimboránk, hiszen találkoztunk már Krisztiánnal többször, mióta itt vagyunk. És elmondja, hogy hogyan működik itt a használt autó kereskedelem, mi az, amit keresnek, milyenek az autók, mi az, amit nem keresnek, minek van ára, minek nincs. Igen, ez egy nagyon az a fontos dolog, hogy az orosznál a legnagyobb probléma az volt, hogy vele árakról nem lehetett beszélni, de most szerintem Krisztián nagyjából el fogja tudni mondani, hogy mi mennyi, meg hogy. Ami érdekes. Az is érdekes, ami nem érdekes. Így. Úgyhogy megyünk Krisztiánhoz, az autókereskedőhöz. Az is érdekes, ami nem érdekes. Tényleg így. Ezt a Pista Koelóra aludta magát. Minden érdekes. És semmi se az. És semmi se az. Nézd meg. Méri di parade. Ja parlade. Mit csinálsz? Azt hittem, hogy ez ilyen magyar. Méri di parlade. Igen, itt ilyen választások lesznek, és tele van most ilyen plakáttal minden keresztődés. Igen, felező parti. Gyomorforgató és hánytató is egyben. A politikusok mindenhol ugyanazok. Amy Wilson, őt rá is. Amy Winehouse. Ja nem, ő ma nem. Méri di parlade, ő valami family court. Ez family frost. Nem, ott valami family court, vagy a családot próbálja megszólítani. Oh yes. De mögötte van egy ilyen, üzletember fejű kopasz csávó is, James valaki, még ezt nem látom teljesen, majd megnézzük azt is. Gandolfini. De egyébként nagyon fura, hogy nézd meg, a jelöltek döntő többsége nő. Szóval nézd már meg, hogy egyébként az van, hogy az is nő, az is nő, az is nő, 3 mögötte is. Hát nő, nem tudhatod már, most olyan világban élünk, Bence. Ott egy 5. Hogy? Hát azért csak tudom. Ő annak mondja magát, de hát ő még lehet, hogy... Híres utolsó van. Ettől még lehet, nem biztos, hogy nő. Rohanni, az is. Igen. És akkor látod, ott van a Goodney is. Piper Cio, Pat Spearman, Joe Lemonade. Na, Jennifer Lombardo. Schwartz. Tessék, itt tök jó. Deborah Westbrook. Yes, yes. Új, de tüsszentenem kell azt a mindenit. Goodney. Ez még nem az majd, amikor tüsszentettem. Folyik, látták, hogy a szélvédőn? Az. Ja, itt van Csík is velünk, igen. Igen. Épp tanácsot adott. Kikinek? Ne vegye meg, rohad, szétesik, az pont az széthullik, pont a rossz szévjára. Meg fogsz halni. Nem jó. Sokba fog kerülni. Ha, ilyeneket. Hát tudjuk, már ismerjük. Itt van ez a program, amiben betáplálom a paramétereket, és... És mindig ez dobják. Fölolvasom. Kinek esetre nem szabad megvenni. Igen. Kinek adsz tanácsot? Akárki is lesz, az felvágja az erejét. Egy csajnak. Ó, szegény. Örökölt egy autót. És meg akarja csinálni? Nem, el akarja adni. Akkor meg kell. Ne tegye, belerakkan. Figyelj, ha jó autó, akkor mondd meg neki, hogy semmit nem ér, átvesszük egy 100-as. Meg kell hirdetni és el kell adni. Milyen autó amúgy, most már kíváncsi vagyok. Fiat 124 Sport. Téged miért nem találnak meg izével? Vadonatúj Sportage-el, vagy... Megtalálnak, és mindig megírom. Hogy add el, vedd meg, ne vedd meg. Rossz lesz. Megház nem érdemes. Nézd meg, hogy mennyit haladtak már a Texas-szal. Várnapja még ott. Váralos, most kőhalom. Hogy egy kicsit a kultúra volt talán is áldozunk, bár tudom, hogy ez nem mond nektek semmit. Kedves öröm övezte, halálhörgés, síralom hallik már felette. Hogy helyette. Meddőszórás. Hát ide mindenképpen, Peti. Ebben a földben ez nem fog kicsírázni, a kultúra magja.
mert már itt olyan ős fák állnak. Itt azok, azok, dzsungel. Itt dzsungel van, meg dzsungel. Pörög a homok, pörög a biznisz, gurul a zseton, jön a dollár, van itt minden, srácok, itt vagyunk a Revautónál, amit ugye Balázs visz. Magyar gyerek, megtalálja a helyét a sivatagba is, érted? Van Tesla, 6-os Mazda, 911-es, van még egy Tesla, Corvette, AMG Merci, mi Sam Sajnak ingere, meg rengeteg port. Figyelj, minden nap takarítjátok a kocsikat emiatt? Nem, hétvégén volt egy homokvihar, tehát egy nagyon nagy szél volt, ilyen 60-80 kilométeres lökések, meg minden, aztán van egy szomszédból jön. Na nézzél arra azért. Ezt megint be lehetne nem építeni, nem? Hát be is fogják. Valamikor remélhetőleg, és akkor megszűnik. Balázs, mióta pörgetette itt a bizniszt? Itt hol is vagy? Mojave sivatag, Nevada-ba, Las Vegas szélén? 2005 óta. 2005 óta? Aha. Fú, baszki, az várja, az gombozból is sok. Ez már nem mindjárt 20 év. Lassacskán, aha. És végig autókereskedést vittél, vagy hogy jött ez az ötlet egyáltalán? Hogy most akkor most itt vagyunk, és akkor európai autókkal meg... Hát igazából otthon szerettem az autókat, meg minden, aztán itt, amikor veszel egy autót, akkor adót kell ráfizetni, meg minden, és tudod, mondta nekem valaki, hogy menjek el valakinek a dealershipjéhez, és akkor lesz ingyen rendszámom, nem kell adót fizetni, mert minden 3 hónapban váltogattam az autóimat. Aha. Aztán úgy kezdődött az egész, csak hobbiként. De rájöttél, hogy igazából itt nehéz itt kereskedni Amerikába? Hát nem könnyű, sehol se könnyű szerintem. De mi a nehéz a otthonihoz képest? Hát figyelj, én otthon nem kereskedtem úgy autókkal soha. Én csak szerettem az autókat, de hát a tehát nagyon nagy a competition. Aha. Tehát és tudod, az árak úgy mennek tulajdonképpen szinte, mint a stock market leföl. Például az elmúlt 2-3 évben az autók használt autók fölmentek 40%-kal. De ugye ezt Európában is érezzük azért, mert új autót, van amúgy itt új autó, vagy várni kell rá sokat? Hát, miatt merték fel a használt autók árát? Azért ment fel az autók ára, mert megszűnt a gyártás, utána lett a chip, tudod, chip hiány lett, és még mindig tulajdonképpen van, de most viszont az autóára lefelé megy, és elég gyorsan. Lefelé? Tehát észre kell vásárolni most. Aha. Szóval neked okosnak kell lenni akkor, hát nyilván mind otthon, hogy mit veszel, és mi az, amin tudsz hasznot realizálni. Igen, tulajdonképpen van rá, hát talán úgy mondom, hogy 6-7-ed van rá körülbelül egy normális marketben, amikor a használt autóára lefelé megy, tehát megveszed az aukción az autót. Hát héttel kell előre gondolkoznod, hát, hogy mi az, aminek... Körülbelül, aha, mert tudod, hétről hétre azért csökken az autó ára, az a normális tendencia használt autókon, és hogyha nem tudod kipörgetni belőle a hasznot, akkor elég gyorsan bukni fogsz, és amikor van egy 100-150 autód, akkor baj van. Ennyi autód van itt? Most per pillanat körülbelül 100 van az egész területen. Kicsit vissza van véve, mert egyrészt, ahogy említettem, én is árulom kifelé az öregebbeket, ahogy az autók ára lefelé megy. A másik fele meg az, hogy kicsit szervezem át az egészet, mert ugye a benzinárak is mennek föl az égbe. Keresik emiatt a dízelt az amerikaiak? A dízel annyira nem divat itt Amerikában, még mindig. Annak ellenére, hogy tökéletes értelmet csinál, tehát
az az értelmes gondolkodás, vagy választás. Ha elektromos autók, Teslák mennek, vagy mit tudom én, meg a kisebb motoros autók. A nagy V8-os motorok, azok kicsit már kockázatos. Nem. És hogy látod, hogy ugye van a truck, van a hétköznapi személyautó, hogy az arányok azok megmaradtak? Mert régen ugye több truck fogyott jóformán, mint személyautó. Most már inkább most a személyautó. Most igazából azok az emberek vesznek truckot, akiknek dolgozni kell. Tehát, mert régen... Nem divatból valaki veszik. Valaki csak divatból, igen, pontosan, hogy truck kell. Nem, tudod, benzin nem kerül semmibe. Az egy teljesen más dolog volt. Most kezdenek az emberek fejbe? Aha. Mi az, ami kúrens, amire azt mondod, hogy még le se tetted, ki se hűlt a motor, már elvitték? Hát, vannak a kisebb Audi SUV-k, meg egy-két, hát tulajdonképpen ezt így nehéz elmondani, mert van egy-két olyan sport, mint például Mazda Speed, azokat megjön és már el van adva, de hármat adtam körülbelül két héten belül, úgy próbálom meg őket összeszedni. Tehát ami a fiataloknak, fiatalabb srácoknak, amik a kis versenyautók, meg minden, azok nagyon gyorsan elmennek, úgyhogy meg se lehet őket találni. De az emberek inkább úgy gondolkoznak, hogy üzemanyagon spórolni most már. Hát ehhez képest én most már szerintem ez a negyedik AMG Merci, amit látok ezen a telepen, de lehet, hogy a hatodik. Ezekből azért be vagy táblázva. Ezt szeretik? Well, én is szeretem. Szóval én is szeretek velük járni, de ők tartják az árukat. Tehát vannak olyan autók, amik annak ellenére nagy motoros vagy ilyenek, tartja az árát és keresett autók. Én azt látom, hogy a három német prémium közül a Merci az magasan felül reprezentált itt, hogy azt nagyon szeretik. Ez így is van, aha. És azokat keresik. Én régen BMW-t vezettem csak szinte, tehát meg volt az összes M3-as, az összes 7-es BMW, de egy idő után feladtam, hogy a minőség megy lefelé a BMW-nél. Állandóan szervizelni őket, meg minden, tehát tulajdonképpen mondjuk a Merci is, egy normál Merci az, tudod, de amire rá van nyomtatva az AMG. Azt szeretik. Azt igen, hogyha a motor is az. Hogyha nem csak egy trim level. Ja. És mi az, amit mondjuk a nagyon rizikós vagy, amivel nem szívesen foglalkozom? Hiszen a Fiat az ugye szinte kivonult már innen Észak-Amerikából, az nincs Alfa Romeo-t, azt elvétve látsz. Alfa Romeo is, ja, nem nagyon sikeresek. Mi az, amire azt mondod, hogy ha behoznám én, azt mondod, hogy jó pajtás, inkább menjél vele haza, mert én nekem ez nem érdekel, hogy van olyan amit nehéz eladni, amivel nehéz megmozdulni, vagy amit csak nagyon áron alul tudsz bevenni? Hát nagyobb benzines truckok, benzines teherautók, meg egy-kettő komolyabb. Például ott van benne a garázsban egy Bentley, azon már ülök egy jó pár hónapja. Nem tudod adni? Nem. Tehát, de ez egy olyan dolog, hogy tudod, azért, igazából, mit tudom én, eladsz 30-40 autót egy hónapban, vagy 50-et, hogyha normálisan vezeted az üzletedet, akkor egy-kettőn azért normálban bukni fogsz. Egy ez bele van kalkulálva. Persze. Aha. Az mondjuk egy rossz kalkuláció volt. Mi van azokkal az autókkal, amik, mert most ugye beszélgettem itt a srácokkal, mi van azok az autókkal, amiket mondjuk van itt olyan kocsi, képzeljétek el, hogy megvették, kifizették és soha nem vették át. Itt áll egy éve. Azokkal mi van ilyenkor? Meg mi, hogy fordul? Neki nem hiányzik annak, aki megvette, vagy? Hát úgy nagyon nincsen autó, ami itt áll. Esetleg olyan autó, mint például ott van az a Panamera hátul. Igen, megint nem? Csak nincs gazdája. Van gazdája, csak éppen váltó nincs hozzá. És a Porsche se tudja megmondani, hogy mikor lesz hozzá váltó. Úgyhogy sajnos ugye megint csak alkatrész hiány, meg ilyenekre kell visszamenni, de hát vagy pedig eladjuk alkatrésznek. Mi alapján válogatsz autókat? Mert ugye tudom, hogy te veszel is autót, amit aztán megjavítotok itt a műhelybe hátul, de majd fogunk is menni a Krisztiánhoz, és aztán továbbadod őket, nyilván haszonnal, hát mindenki persze. Haszonból él, hogy mennyit kell ahhoz jól választanod, hogy az a végén szemmel látható hasznot hozzon a cégre. Szerintem majdnem mindig jól kell választani. Nem fér bele nagyon az, hogy szoktál mellé nyúlni? Persze. Tehát ez garancia nincsen rá, de igazából attól függ, hogy mennyire vagy sikeres, hogy mennyiszer nem nyúlsz mellé. Szóval értened kell azért azt, hogy... Persze. Tehát amikor veszem az autókat az aukciókon, mert nem minden autóhoz kell hozzányúlni, de ugyanúgy bele kell kalkulálni az árba, hogy ha az autó teljesen jó állapotban van, vagy éppen egy garantált aksorról veszed, hogy ott legyen benne
Aha. Profit. Meg az idő is, ahogy telik, és az autóára megy lefelé, azzal tudjál dolgozni. Aha. Mi az, amit itt megnézel elsősorban itt Nevada-ba egy használt autón, hogyha mi az első, amit megnézel? Az olajszintet, vagy a papírjait, vagy fontos ez egyáltalán a papír? Persze, hogy fontos. Minden, tulajdonképpen ennek minden részlete fontos. Hogyha behoz valaki egy autót, akkor visszük hátra a műhelybe, átnézzük. Mert ugye annak ellenére, hogy egy használt autó kereskedés még mindig mindenki úgy gondolja, hogy egy új autót vesz, úgyhogy... Ez valahol egyformák az emberek a világon minden. Szeretnek visszajönni és komplénolni, érted? Szóval azt meg mi megpróbáljuk minél kevesebbet, mert ugye fönn vagyunk Google-on és a ratingek, meg minden, tehát azt fönn kell tartani. Ez fontos. Persze, nagyon fontos. Egyre jobban az egész autókereskedelem, meg minden az internet felé irányul. Aha. Sokat többet adtuk el a neten, vagy inkább személyesen? Hát úgy a neten feltétlenül úgy nem adunk el direktbe, de viszont ugye az hozza a telefonhívásokat, és én azt mondanám, hogy olyan 80% az, ami az interneten keresztül jön. Aha. Milyen jellemző problémájuk az itteni autóknak? Te hogy látod? Hát, jellemző problémájuk? Az mondjuk attól függ, hogy honnét jön. Ha a keleti partról jön, akkor rozsda. Hogyha a nyugati parton, mondjuk Kalifornia, meg kell nézni, hogy tehát, hogy szerelik rendesen az autókat, mert az emberek nagyon sokat vezetnek, nem cserélik az olajat időben, és van egyszer kész, hogy eldurran egy-egy motor. Aha. Úgyhogy, tehát át kell nézni. Ez érdekes, ezt megfigyeltem, hogy azt hinnéd, hogy itt Kalifornia, azért főleg ott Los Angeles környéke, hogy közel van az óceán, minden, hogy rozsdálni fognak az autók, de itt annyira száraz a klíma, hogy nem látsz igazán még olyan típusoknál sem gondolok, itt korabeli Mercedesekre, vagy valamikre, amik azért mellettük állsz, azt hallott, hogy csámcsog rajtuk a rozsda, de itt nem. Igen. Hogy ez a száraz klíma miatt van inkább? Én igen, azt hiszem, hogy ebben teljesen igazad van. A keleti parton ott viszont rozsdásodik minden. Nagy a páratartalom. Szóval ott, persze. Úgyhogy hát tulajdonképpen, amit itt látsz, ami aksorról jön autó, annak hát tulajdonképpen mondjuk azt, hogy nevezzük meg itt az autókat 100-nak, abból szerintem 60 Kaliforniában van. Általában nagyon sokat bársalak Kaliforniában. Ilyen Teslákat is látok itt, azért nem is egyet. Ezeknél hogy van a... Mert ugye ők alapvetően egy teljesen más üzleti modellt használnak, amikor eladják az autót. Ilyenkor hogy van a garancia, az extrák, a stb.? Hogy azt külön fizeti ki már aztán az új ügyfél, vagy ti intézitek neki, vagy be kell regisztrálni a Teslára, vagy... Garanciát, hát most a Teslákkal kapcsolatban, tehát garanciát végül is el tudunk adni, de nem Tesla garanciát, hanem vannak... másik cégek, akik vállalnak garanciát autókra. És az persze ugyanúgy egy ilyen profit lehetőség, tehát mondjuk nevezzünk meg egy autót. Én mondjuk meg akarnám venni ezt a 85D-t. Mondjuk, hogy tudnék neked eladni garanciát mondjuk 4000-ért, 4 évre, meg még 100.000 mérföldre, de nekem igazából szerintem a 1500-ba került. Tehát azt úgy hívják, hogy a hátul back-end profit. Igen. Tehát, és akkor hát a Teslákkal az a baj, hogy a Tesla úgy van kitalálva, hogy tulajdonképpen csak ők akarják szerelni. Tehát ezt nehéz hozzájuk nyúlni. Hogyha én megveszem tőled, és mondjuk még gyári gar is a kocsi, akkor én a gyári garanciát tudom rá érvényesíteni? A gyári garanciát érvényesíteni. Attól függetlenül, hogy tőled vettem persze. Meg, és te mit csináltál? Ha még garanciális az autó, tehát mondjuk amikor kijön az új autó, és van 4 év 50.000 mérföld, akkor az tök mindegy, hogy 2 éves, ha még nincsen benne 50.000 mérföld, hiába van nálam, az ugyanúgy a gyári garancia az rajta marad az autón. És akkor téged nem is terhel felelősség ebből a szempontból? Nem. Mi az, ami... Ma, most egyszerűen fogom feltenni, mert így a legegyszerűbb. Mi az, amivel te, mint kereskedő, be tudod szopni? Nagyon sok minden. Tehát mi tulajdonképpen, amikor bejössz ide és akarsz részletre venni egy autót, én dolgozok körülbelül 30 bankkal. Aha. Tehát nem az én pénzemet adom neked kölcsön, hogy megvedd az autót részletre, hanem összekötlek egy bankkal, érted? Tehát ott is van olyan, hogyha van egy-két bank, aki úgy követeli, hogy te minimum az első két paymentedet kifizessed, amúgy utána jönnek és nekem kell visszavenni az egész kölcsönt. Vagy éppen... Szóval te kezeskedsz valahol? Persze, van amelyikkel kapcsolatban, igen. És aztán, hát meg ugye... Nevada az ugye egyébként egy elég biztonságos állam ebből a szempontból, tehát nem olyan könnyű egy autót visszahozni. Itt, hogyha megszállod a papíron a toll, akkor az autó tied. Tehát utána csak hát mondjuk a kereskedőnek a jó szívűségére tudnak számítani, szóval hogy valami történik, és nem vesznek garanciát. Aki befizeti mondjuk a kezdő részletet, aztán lelép a kocsival Wyomingba, aha, és nem fizet soha többet, akkor mi van? Hát most van 2 vagy 3 olyan autóm is, amit keresek országszerte, aha, van. Nem bassz. Ja, kifizettem vissza a banknak, és én meghajtatom a pénzt. Ez ugyanúgy benne van, érted? Tehát éppen ezért kell vigyázni, amikor ledod.
Meg kell nézned, hogy kinek adod el a kocsit? Persze, persze, hogy meg kell nézned, de van, amikor egyszerűen annyira, tehát tulajdonképpen lehetetlen. Tehát, hogyha profi módon ellopják valakinek a személyi adatait, meg minden, akkor az egy nehéz dolog, és itt az, ahol meg lehet enni, tudod? Tehát azért vigyázunk, mert ugye nyilvánvaló, hogy az elég sok pénz. Ja, ehhez kapcsolódóan, hogy ha jól értem, akkor a bank felé te tartozó felé, te mondjuk eltűnt valahogy így valaki, te kifizeted a bank felé azt, ami volt, de hogy utána nem segít neked senki, tehát mondjuk a rendőrség, a bank, bárki behajt, vagy meg Repo Company. Repo Company. Repo Company, de azt is úgy, hogy... De nekik is fizetni kell. Nekem is fizetni kell érte, aha. És van autó, amit mondom, hát három autó van, de körülbelül két éve üldözök egyet. Tulajdonképpen igazából már... Az egy 50-es Merci volt, elég drága volt, 2014 vagy 15-ös. De hát sajnos ez része az üzletnek, ez is ugye az évvégi számokban benne van. Hogy baszki? Azért itt azért látok lyukat a rendszerben. Hogy ne lenne, van, minden rendszerben van lyuk. És ezzel nem tud magad biztosítani jóformán? Hát figyelj le, attól függ, mert igazából be lehet tenni GPS-t az autókba, van, ahol a bank meg is követeli, aha, de attól függetlenül azt a GPS-t meg is lehet találni, és ki is lehet venni. Szóval... Mi a helyzet a koreai autókkal? Mert azért kérdezem, mert legutóbb, amikor itt voltunk 3-4 éve, olyan iszonyatos koreai autókampányt nyomott a Kia, a Hyundai, hogy vigyed, rengeteg reklámot, aha, mindenhol De Niroval reklámoztak, mindez, hogy ilyen 140-150 dollári havonta már bele lehetett ülni egy, aha, bármibe szinte, hogy ezek azért így jönnek vissza használt piacon? Milyen a híruk, hogy szeretik őket? Jönnek vissza használt piacra, és egyébként nem olyan nagyon rosszak. Aha. Tehát, hogyha nem az kell, hogy most BMW vagy Cadillac, hanem egy normális autó kell, akkor egyébként eléggé följött nekik a szintjük. Aha. A Hyundai-nak is, meg a Kia-nak is. Most csak talán van két vagy három Kia. Ott is van egy Hyundai például. Ja, meg egy Hyundai. Ja. Az is például egy nagyon szép autó, mondjuk egy kicsit poros ugye a vihartól. És el is viszik? El. Uh-huh. Jó, én vezettem egy-két napig, csak hogy kipróbáljam ugye érdekességből. Ez egy hibrid. Hogyha csak úgy bejön egy átlag helyi amerikai mexikói, tök mindegy, akárki, annak te milyen autót javasolsz? Hát miért? Vagy már úgy jönnek be eleve, hogy ő tudja, hogy ő japán autót akar? Általában emberek 90%-ban bejön már tulajdonképpen egy autóval, amit láttak valahol az interneten itt a kereskedésbe. Aha. De előfordul nagyon sokszor, hogy egy másikkal távoznak. Ez a kereskedő múlik. A kereskedő is múlik, meg hát ugye a kliens is van, amikor meggondolja és látnak valamit, ami érdekesebb. Vagy éppen, hogyha a kredit nem elég jó, tehát hogyha a bank nem akar nekik pénzt adni, mondjuk egy Teslára, de viszont még mindig adnának nekik pénzt egy valami kisebb autóra, hogy valami is nekik kell egy autó, akkor kénytelenek ugye mással távozni. Mi az, amivel nem szívesen foglalkozol? Amivel nem szívesen foglalkozok, az olyan emberek, akikkel nem lehet érvényesülni. Tehát az autó, ez egy autó. Érted? Minden autó talál egy feneket, vagy... ami beleül. Ami beleül, tudod. Tehát mindennek van egy gazdája, csak hát észre kell megvenni. Rengeteg a japán autó, egészen elképesztő, hogy mennyi Toyota, Honda, Nissan van itt a környéken. Ezek ilyen jó bírják? Ez egy olyan kérdés, hogy tudod, nagyon soknak van például váltóhibás, vagy mit tudom én, de az emberek annyira oda vannak értük, ugye nyilvánvalóan jó marketing. Az az egyik része, a másik fele meg az, hogy annak ellenére, hogy a benzin csak most lett igazából nagyon drága Amerikában, azért van nagyon sok ember, aki nem tudja megengedni azt, hogy egy nagy V8-os autót futtasson, és ugye rá vannak szorulva. De hát tulajdonképpen minden autónak van problémája. Aha. Úgyhogy ez egy eléggé tág kérdés. You know? Tehát most ahhoz le kéne ülni, gondolkozni, és akkor melyik azok, amit tényleg úgy azért nem veszem, érted? Mert... Átlagban mennyit költ az amerikai autóra? Szerinted mennyi éve használt autót? Mi ez az ára, ahol mert tudod, otthon is ilyen sávosan vannak, hogy tudjuk, hogy 1 millióig, ott igazából ezek van, de nagyjából ez az 1-től 3-ig, ami nagyon pörög. Itt hogy vannak ezek? Hát most szerintem ugyanaz, itt nem a 1-3-nak hívjuk, hanem mondjuk úgy hívjuk, hogy 8-től 15 ezer. De az a sáv, ahol a legtöbb autó fogy? Hát most úgy néz ki, most, ahogy így az egész piac változik, meg minden, de mondjuk 2 éve, vagy másfél éve a Covid alatt, akkor mentek itt, ölték egymást az emberek a 100 000 dolláros autókért, meg az 50 000 dolláros autókért. Hogy mi? Hát, tudod, volt kiadva egy pár dollár ingyen, úgyhogy az emberek használták, de
Hát most megint, ugye az emberek visszafognak, nem tudják, hogy mi lesz itt az országgal, az energiaárakkal, nem minden. Tehát, óvatosabbak az emberek. Aha. Ami még esetleg megy, és ugyanúgy kezd egy kicsit visszafelé esni, az egzotikus autók, mondjuk a Ferrari-k, meg a nagyobb Porsche-k, meg az ilyen dolgok, azok még mindig azért úgy tartják az árukat magasabban, mint amennyire kéne. De meg ugye arra nyilvánvaló, hogy más, arra már teljesen egy olyan klient jön be, akit igazából az nem érdekli, most a benzin 6 dollár a 3,50 helyett mondjuk. Mi a trükköd, amivel itt érvényesülni tudsz? Kell hozzá magyar gógyi ahhoz, hogy érvényesülni tudjál itt a többi autókereskedő között, vagy egyszerűen csak a józan paraszti ész? Mind a kettő szerintem. Tehát megvannak dolgok, szóval a másfajta gondolkodás, ahogy mi nőttünk föl, és engem szerintem segít ebbe. Meg hát ugye a józan paraszti ész az megint csak ugye része a magyar gondolkodásnak, itt nem mindig lehet azt megtalálni, tudod? Mert nagyon sokan csak azt hiszik, hogy én király vagyok, mert hogy ők királyok, és akkor az úgy mindennek jól kell legyen. Aha, persze. Tehát mindegy, az eszedet kell használni. Meg én általában autókat veszek, amit úgy tudod, annak ellenére, hogy mondjuk igen, hogyha öregebb autó, akkor is én beleülnék és vezetném azt az autót. Tehát én mindig úgy veszem az autót, hogy vezetném-e azt az autót. Ja, most, és tudod, amikor persze egy ilyen kisebb, öregebb autó, hogy mit tudom én, akkor kisebb, öregebb, nem kisebb, öregebb, de kisebbnek kéne elképzelni a zsebben belévő pénzt. Aha. Na hát nagyon jó, hát megnézzük, hogy működik ez a másik oldalon, ugye itt a műhely mögött, ahová azok az autók kerülnek, amikkel a Balázs úgy gondolja, hogy ő azokat megvenné, megvezetné. Balázskám, sok sikert neked a sugár. Köszönöm szépen. Euroleasing. A fejlődés motorja. Műsor támogatója az Axia Kft. Mezőgazdasági és építőipari szolgáltatások szívvel, lélekkel. Műsorunk támogatója a Premium Flotta kezelő Eurofleet Zrt. Mi mozgásban tartjuk flottáját mindig, mindenkor. A műsor támogatója a Makita. Makita XGT. Új rendszer kiemelkedő teljesítményi feladatokhoz. Elég ennyi fész. Szerintem. Beszélem benne. Nem már. Úristen. Ebben jobban elférhetett volna. Hát... Jézusom. Úristen. Adja. Jézus. Atya úristen. Épp azt beszéltük, hogy ez egy embernek itt tök jó ellentalak. Hát ez egy lakáhez. Hát... Nem néz ki túl biztatóan, most már Krisztiánnal állunk itt, ugye, aki az alapvetően jöttünk. Szevasz, Krisz. Hello. Ugye hát Krisztián régi, hát mondhatjuk a régi új cimboránk, és hát a Jani által is olyannyira szeretett 5-4-es Tritont látjuk itt, igen. Nem, ez nem is az egyébként, ez egy 4-6-os. Ez csak egy 4-6-os. Igen. Ez még a régi? Hát ez, volt a ez 2007-es, is. Igen, ez volt a Mustangban. Az első retro Mustangban. Ez most miért van ennyire szétbombázva, hogy nincs benne hűtőse? Hát beletörtek a kipufogó csavarok. Azt mondtam a Jani is, hogy ez szereti, ez a hitvány, az öntvény. Kiesik az egész belőle, nem is tudom. Itt van egy darab, meg tudom mutatni. Tessék, csak így egyszerűen. Így esik ki belőle? Uh-huh. Mexikó. Mexikóban rakják ezeket, na össze. Meg tudja, jó Isten, nem, nem, szerintem itt még. Ja, Krisztián, te itt a kereskedésben alapvetően te itt szerelsz, javítasz, állapotot húzol fel. Igen. És ezek az autók mennek eladásra, vagy amúgy is van külön szerviz? Ne, amúgy is van külön szerviz is, amit szervizelünk külsős autókat is,
meg gyakorlatilag amiket a főnök vesz, azokat az autókat javítjuk, alkatrészeket cserélünk, esetleg váltót, motort, hogyha úgy alakul, amire szükség van. Két kollégámmal. Megyen itt mindenki. Igen. Szinte. De akkor azért kell a magyar gógyi ehhez az egészhez, mert az van, amit ezt meg tud erősíteni, amit a Jani is mondott, hogy itt nagyjából azért inkább más szervizek, vagy hogy sokan szeretnek takolni, taknyolni. Persze, és nagyon sokan. Igen. Itt rengeteg taknyolás van. Kicsi Dubaj. Igen. Ragasztunk meg, mit tudom én, ezeket nagyon szeretik, de ugye meg kéne őket rendesen csinálni, hogy tartós legyen. Hát az meg kell az ész. Mert amúgy jó. Jó. Igen. Hogyha jó. Hát, ha sokáig jó, akkor jó. Nem? Mi? Tehát az a lényeg, hogy minél hosszabb távon jó legyen az autó, és hogy tudják használni. Hát mennyire ez... nyúltok bele mélyen egy-egy autóba, hogyha mondjuk a Balázs dönti el, hogy most akkor ezt veszük, vagy a nagyon nagy főnök? Hát nem, azt a Balázs dönti el, hogy mit vesz, és gyakorlatilag mi megkapjuk, hogy csináljátok meg. És akkor olyankor van, hogy látom, hogy hajad már nincs sok, azért belehullik. Az kihullott, igen. De az már régen. Ez már Magyarországon kihullott. Otthon is ezzel foglalkoztál? Persze. De akkor te majd úgy jöttél, mint egy gyakorlat. Hát 87 óta szerelek. Ja, hát akkor te már abszolút úgy jöttél, mint középpályás autószerelő, csatár, támadó sor. Ja. De hát például itt van ez a Mercedes, ez a gyönyörű dízel. Ó, egy CDGL. Ez a hathengeres. Szuper csoda, ebbe gyakorlatilag... Mi élt érzek a hangodban? Egy fél éve van itt körülbelül, és mindig valami problémája akad, és ezért nem tudtuk eddig eladni. Ez a V6-os CD-i? Aha. De ez már plusz, meg minden, ez igen. Már 350? Igen. Hogy egy kicsit bonyolult. Egy motor cseréltünk azért bennem, amikor megjött, akkor lefogazott rajta az olajpumpa. Egy tesztkörön. Mennyi a mérföld benne? 80 ezer. 80 ezer mérföld van benne, az olajpumpa lefogozott rajta, és kellett bele egy új motor, mert Már minden megállt. Mondjuk egy új motor, tehát fölmész a hirdető oldalak aztán? Fölmentünk a hirdetőre, és 7000 dollár meg is volt. Egy felújított motor. Felújított motor? Uh-huh. És akkor ezt belerakod? És beleraktuk, hát nem így volt, hogy beleraktuk, hanem beleraktuk, és nem volt jó, mert zörgött, nem sikerült a felújítás előtte. Azt visszaküldtük, kaptunk egy másikat. Na, azzal is voltak problémák, ott a lánc csörgött benne. És akkor a harmadik motor sikerült belerakni. De így, hogy szereltél otthon is, meg most itt is, mi az alapvető különbség, amiben látod azt, hogy mitől más itt ez a szakma, mint otthon? Az autók miatt, és az emberek miatt, vagy a munkakörülmények mások? Mindenképpen az autók vagy miatt. Vagy trágyabbak a kocsik? Mindenképpen az autók miatt és az emberek miatt, tehát ez a kettő. Aha. A munkakörülmények ugyanazok szinte, tehát egy jó műhelyben dolgozol. Jobban el vannak használva itt az autók? Sokkal. De a klíma hozzá ezt, meg az éghálat? Igen, meg az emberek. Meg az emberek. Tehát itt úgy kezelik az autót, hogy egy darab vas. Aha. Én azt látom. Senki nem takarítja, nagyon ritka, aki foglalkozik vele. Aha. Majd, hát most nincsenek itt olyanok, de mutattam volna nektek egy-két csodát. Hát van olyan, aki kitiporja, mit tudom én, 30 ezer mérföld alatt a kuplungot benne a kéziváltósban. Hát így rajta tartja a lábát, és akkor úgy vezet. Mi az a legdurvább tudsz, amit eddig találtatok autóba? Csörgő kígyó, opasszú? Múlt héten volt egy nagyon jó sztorink kollégámmal. Hoztak egy Lincoln navigátort, ja, és... Gyuri? Rudival volt egy nagyon jó sztorink, hoztak egy kocsit, hogy nem működik a klíma. Egy Lincoln nyaligátor? Igen, nyaligátor, nem működik a klíma, és folyik a vízhűtő. Hát egy valami állat bemászott oda, az ember beindította. A feltekert? Nem feltekerte, széttrancsírozta az egészet. Tiszta vér, meg mindenféle belsőségek voltak benne. Olyan szaga volt, mert ugye, hát ez mit tudom, csütörtökön volt, és hozzánk hétfőn került az autó. Addig és a napon ott, hát az úgy ott benne. Jó, jó volt. Csodás volt. Az a fénk tisztítóval kevés. A szagok és a darabok ott voltak benne. Jó volt, együtt a kettő. És mit látsz, hogy mik bírják jobban ezt a port, meg ezt a meleget, inkább az európai autók, vagy az amerikaiak jobban adaptálódtak a kihívásokhoz itt? Nézd, az amerikai autók biztos, hogy jobban bírják szerintem, mert fényezésileg, gumialkatrészek mindenféleképpen. Merci, BMW kevésbé. A BMW-re azt mondanám, hogy nagyon-nagyon rosszul tűri. A Volkswagenek, amiket Mexikóba raknak össze, azok nagyon jól bírják.
Tényleg? Aha. És a japánok meg abszolút nem, a fényezésük abszolút nem. Az mindegyik. És műszakilag, mechanikailag? Hát azt bírják a japánok. Tehát nagyon szeretik itt például a Toyotákat, azt Hondákat. Látható, rengeteg van. Rengeteg. Toyota, Honda, Kia, Hyundai. Ezek addig mennek, amíg ki nem lehelik a lelküket. Hát igen. És ezek lehelik ki legkésőbb? Legkésőbb. Nekem van egy Hyundai Ascent, amiből talán most én, talán már 200 ezer mérföld lehet. És semmi baja. Úgy néz ki, mintha leöntötték volna kromofággal, és így lejött az összes festék, minden egy mocsok az egész, de megy. Ez sem az elós autó? Nem, így ki van adva így bérbe is srácni. Aha. És ő használja. Mik a jellemző meghibásodások? Főleg, eleve én csodálkozom, hogy van turbodízel, vagy hogy CDI. Van, sok. Van? Van, hogyne. Egyre többen szeretnének dízelt venni. Mert drágább lett az üzemanyag, mi? Itt nem, igen, nem is tudom, hogy az utóbbi fél évben talán elég sok dízelt eladott itt Balázs. Uh-huh. Nagyon sokat eladott. És azok bírják? Intercooler, EGR, SCR? Hát ha csak az én jettámat nézem, 333 ezer mérföld van benne, semmi baja. De ez egy 2 literes TDI. Aha. Nem, 1.9 PDTDI. Ah, hát az jó. 1.9 PDTDI. Az oké. Tehát nagyon sok bírja. Hát ez valamiért nem. De van egy ugyanilyen kint, annak semmi baja. Az tökéletes. Hát gondolom a drága karbantartás. Drága az alkatrészek? Azt mondom, hogy drága, és most nagyon meg is drágult. Itt is, uh-huh. Európában is. Durván én azt gondolnám, hogy egy 25-30%-kal fölmentek az alkatrészek. De mindegyik, vagy csak az európai autóké? Mindegyik. Szóval az így gyártott autók alkatrészek is? Annak nem annyira, de annak is fölment az ára. Aha. Akkumulátorok. Nagyon drága. Alakú. Tehát most például most rendeltem egy akkumulátort, 173 dollár. Egy sima, kis akkumulátor, tehát nem is egy extra valami. Ugye ti alapvetően európai autókra specializálódtatok, de hát nyilván hozzányújtok, mint a melléket ábra mutatják. Hát mert ezt is Balázs adja el, tehát ez is, ő is vett ilyet. Bármihez. Szeretik itt az európai autókat, vagy az még mindig inkább csak a prémium kategóriára korlátozódik? Mert más nagyon nem, Volkswagenben rohadt keveset láttam ám. Igen. Merciből sokat? Merci, BMW, Audi, ezeket nagyon szeretik itt szerintem. Gyakorlatilag ugye ezek a felső kategóriás prémium merciket, BMW-ket, Audikat. Aha. De hát sok van a középkategóriásból is, az A4-ek. Uh-huh. Ezeket nagyon szeretik. Aztán utána jönnek meg mindenki SUV-t akar. Mindenki azt szereti. Uh-huh. Ugye, az egy sláger itt. Aztán akik nem nagyon engedhetik meg maguknak, azok meg ugye veszik a idézőjelbe tartós és használható. Nem kell idézőjelbe, hát nyugodtan mondhatod. Mi a tartós? Mi az, ami tartós? Hát... Mondjad. Ha? Mondjuk, nem is tudom, hát... Jó, nyilván te egy szervizbe dolgozol, vagy egy kereskedőnél, ahova hát nem mindig a makulátlan autók esnek be. Sose. Sőt, leginkább sose. De hogy veled a tapasztalat, amit itt mióta hány éve dolgozol itt? Itt Balázsnál egy éve. De előtte mennyit csinálsz már itt? Itt 4 évet előtte, de akkor mindenféle ilyen trakkokat is javítottam, egy badisabba dolgoztam egy barátoméknál, és ott is mindenfélét csináltam. Ebből a tapasztalatból te mit szűrsz le? Mi az, amit te vennél itt magadnak? Hát én mindenképp dízelt, ugye ez a sláger nálam a dízel, én ezt szeretem. De hát nem tudom, hogy ha amúgy vennék, én biztos, hogy valami Toyotát vagy Hondát vennék. Ha gondolkodnék. Tehát a Toyota, Honda... Ez meg mit van a tejáni? Ő is Camry-t venne. Igen, én vennék egy Camry-t. Vagy Dodge Ram-et. Hát igen. Vennék egy Camry-t én is, hogyha így ilyet szeretnék, vagy vennék egy 4Runner-t, vagy valamit, egy ilyen Toyota. Erős, nagy kocsit. Így vették a japánok a hatalmat. Ez a bosszú Pearl Harbor-é. Vagy illetve, hogy hívják, Hiroshima-é. De most nézzük, itt bekerült ez, azt a múlt héten vette Balázs, ez egy 4Runner. Ennek gyakorlatilag semmi baja az égvilágon. De ez jó is néz ki. Dubajba mentünk ilyennel. Igen, hát csak tudod, ez is V8 azért. Ez V8 vagy V6? Nem tudom, ezt még nem néztük meg, de szerintem V8-nak kéne lenni. És az árak hogy alakulnak? Vagy mindegy, mert Balázsjal már beszéltünk erről, csak érdekel a te véleményed is, hogy szerinted érnek ezek ennyit, vagy most azért megdobta azt, hogy fölment nincs. A használt autóár itt is. Most megint egy picit visszaesett, de egyébként hát én csak a saját autóimra tudok most is gondolni, ugye, mert azokat tudom, hogy mennyiért vásároltam, most körülbelül a dupláját éri mindegyik. Nem mondod, a dupláját. Dupláját. Azért az nem rossz. Akkor most azt mondom, de teljesen őszintén, most ne figyeljetek ide, hogy mi az, amitől a lábrázást kapod, amitől így kiesik a kezedből a szerszám, azt elindulsz az ajtó felé, hogy ezt ne is lássam.
Három, hát mondjuk ettől a Mercitől már igen. De nem egy típus, amikor azt látod, hogy hoznak be egy, mit én tudom. Az semmi, ne, nincs, én szeretek szerelni. Bármit, akármi legyen az. De nincs. Mi az, ami szopó? Hát, ezek a prémiumok mind szopók. Tehát most például ott van a Bentley-t csináltuk nem olyan rég. Tényleg van itt egy Bentley, gyertek. Például azon egy PCV valvot kicserélni, hát nem tudom, nem egy jó dolog. De figyelnek, csináltuk ezt is. Tehát. Ó, ez meg a W12-es, ez már egy tehetősebb. Nem, ez V8. Ez, még, ja, ez már az új, ez már V8, igen, látom. Ez V8. Igen. Ó, ez még annál is újabb, akkor amire gondoltam. És nem kell senkinek, az a baj. Nem kell senkinek? Nem. De miért félnek tőle? Vagy nem tudom. Magas a fenntartási költség? Hát, ezt ugye mindenki tudja, hogy a Bentleyhez az alkatrészek... Bentley áron vannak. Bentley áron, igen. Pedig Volkswagen. Volkswagen, persze. Mindegyikben benne van a cikk szám. Igen. Ezt is Balázs vette? Tehát, igen. Hogy, tehát ezt eladásra szántátok, csak nagyon nincsen vevőre. Igen, ezt ő vette, nem is tudom... Hát szerintem egy 4 hónapja körülbelül. Ez egy picit beragadt. Ez még a régi motor? Nem, ez már az új. Nem, ez nem a 675-ös. Nem. Ez a 4 literes. Igen, ez a 4 V8. Ez az Audi-kban is van ilyen. Igen. Két turbó, intercooler. Hát nekem valahogy mindig a por, meg a homok, meg ezekkel ez így nem áll össze nekem. Nem. Én ezt nem, én ettől félnék. Hát és hogyha belenézel, a PCV-vel az ott van valahol lent. Szóval. És jó, a hengersorok között van a turbó. Mondjuk ebből a szempontból ez jó a turbó szerelése, tehát ennek... Persze, csak melegszik a hátsó. Ráadásul egymás mellett ezek egymást, kell is rá a hőpás. Az ki azért, amikor itt meleg van, itt nagyon nagy forróság. Itt nagyon meleg van. Bizonyám. Elég zsúfolt is ez a motortér, ez egy ilyen jó szerelhető dolognak tűnik. Könnyű, igen. Könnyű nagyon. Mennyi az ára most egy ilyen autó? Hát ezt meg nem tudom mondani, mert nagyon-nagyon változó. Ez 100 és mondjuk szerintem 50 ezer között rakható be valahova. Aha. 100 és 50 közé, attól függ milyen állapotú. Vannak ilyenek már 55-ér is, meg vannak 85-ér is. Mm. Teljesen állapot függő, meg felszereltség. Azért ez elég jól felszerelt, elég szép autó. Hát a Bentley az ritkán fapados. Hát jó, csak vannak akkor is olyan. Mondjuk azért ez a fehér bőr, ez azért jól mutat benne szerintem. Viszonylag jók a kerekek. Mik a jellemző meghibásodások itt az autóknál? Hogy inkább a por, meg a klíma a problémás, vagy a nagy meleg? Hát a nagy meleg vagy mindenképp. A gumi jobban fogy? Vagy... Jobban, sokkal jobban fogy. Itt általában az emberek addig használják a gumit, amíg teljesen szét nem szakad. Tehát addig megy vele, amíg megy az autó. Drága a gumi is. Én azt mondom, hogy AC klíma problémák vannak nagyon sok, túlmelegedések, hengerfejesek az autók, és a karbantartás hiánya. Ez ami megüli az autókat. Durva, hogy annyira nincs meg nekik, hogy kéne néha olajat cserélni. Bizony. Ez fontos lenne pedig, mert ugye tudjuk, hogy az a lelke az egésznek. És aki megbecsüli, és azt mondja, oké, én cserélem az olajat időbe, az cseréli, az sokáig tart. De ezekből van kevesebb. Hát ebből nagyon kevés van. Abból nagyon kevés van. Tehát egy transmission olajcsere az itt nem is fordul meg a fejükbe. Hogy a váltóba olajat kéne cserélni? Igen. Lifetime warranty. Hát de nem. Hát, és elhiszi. Hát de nem. De nem. Vagy például nagyon érdekes, hogy azt mondja, hogy az olajcsere. Ugye Magyarországon az olajcsere mit akart? Egy olajszűrőt, az olajat, légszűrő, esetleg ugye aki egy kicsit okosabb, üzemanyagszűrő és pollenszűrő, igaz? Na itt nem. Itt az olajcsere az olaj és olajszűrő. Snitt. És ennyi. Pedig hát azért az nem egy drága tétel, azért nem egy nagy tétel itt se. Hát most mit tudom én, egy légszűrő $20, egy olajszűrő $10, egy normális likvimoli olaj $50, tehát ennyi. Ennyi, és akkor meg van csinálva rendesen. A munkadíjak hogy alakulnak amúgy, csak hogy összevetésképpen mennyit lehet itt nagyon, elkérni? Nagyon érdekesen számolják itt a munkadíjat, mert itt úgy szoktuk számolni, hogy alkatrésszel együtt mondjuk meg az árat, és akkor ők arra bolintanak rá. Tehát nincs nagyon külön szedve a munkadíj és az alkatrészköltség. Nem úgy, mint ugye Magyarországon, hogy azt mondtam, hogy cserélek egy féktárcsát, fékbetétet, akkor az ennyi, és akkor ennyiért cserélem én ki. Itt is megvan, ugye az alapján számoljuk ki, de itt az ügyfelek azt kérik, hogy ennyibe kerüljön. Jó, és akkor ennyi. És mennyi most itt egy munkaóra? Mondjuk itt, ahol ti... Itt $120. Azért az már erősen márkaszerviz szint Magyarországon, sőt.
Hát jó, de nem szabad átszámolni azért. Ja nem, persze. Jó, ugye nem hozzuk az automat, az biztos szerelem. Ja, tiédet ingyen megcsináljuk. Jó, de az elhozod, megcsináljuk. Itt összerugdossuk az alkatrészeket a porba, mindig valami. Mit csináltok a használt alkatrészeket? Hogy működik ez itt, hogy jön valaki és elviszi? Igen, vagy? Elviszik a használt alkatrészeket, használt olajat, mindent, azt ugyanúgy, mint Magyarországon, ugyanúgy működik. Azt nem tankolod el, jött tába? Nem, Isten erőt. Vigyázzuk rá. Harisnyán mondjuk kereszt. Kettő van, de van egy tartalékjátám is. Mi a helyzet a régi autókkal, youngtimerekkel, veteránokkal? Betalálnak olyanok is, vagy az ritkább? Hát itt most pont van egy Datsun, amit majd meg kéne csinálnunk. Azt mondta az ember, ha jól emlékszem, hogy 38 ezer dollárt szán rá. Abban már azért lehet jutni egy darabig. Hát igen, de nincs is rossz állapotban ahhoz képest. Tehát én azt mondom, hogy ha alkatrészt tudunk szerezni hozzá, akkor semmi gondot meg tudjuk oldani 38 ezernél. Nem látni annyi öreg autót, mint nem. Pár évvel ezelőtt. Nem, valami tényleg amúgy eltűntek. Igen. Én régen jártam ilyen youngtimer találkozókra. Uh-huh. Hát ez csak ilyen parkolókba összegyűltek, és akkor ott, ahogy ilyen Magyarországon. Igen. És akkor én jártam oda régen, de hát most már nincsenek. Nagyon ritka. Pénteken este mentem haza, és akkor ott összegyűltek. De miért? Nem tudom. Nem tudom. Nem tudom, mi lehet az oka. Biztosítás drágább vagy? Hát, egyébként nem olcsó a biztosítás, de ahhoz képest meg nem drága, hogy én most mit tudom, én most az enyémből tudok megint kívülni, hogy 46 dollárt fizetek egy hónapba. Tehát az semmi, ennyi. Igen. Tehát ez nem pénz. Mondjuk ezekre sokkal drágább, tehát ez ilyen 200 dollár körül van havonta, erre 250, de hát szerintem az sajnos nagyon drága. Akinek van egy ilyen autó, az nem drága. Mennyire nehéz itt elkezdeni ezt az autószerelőt? Szóval van igény a munkátokra? Van hogy hely ne? Mindig? Szóval, ha valaki mondjuk autószerelőként megnézi ezt a videót, azt mondja, na akkor én most neki indulok. Hát igen. Jöjjön, vagy ne jöjjön? Jöhet, mert nagyon, nagyon hiány van belőle. Tehát jó autószerelőből, főleg európai autószerelőből nagyon kevés van. Ugye hát láttatok ott a Janiéknál is, hogy működnek a dolgok, ugye hát itt helyek közel ugyanaz van, hogy ugye az európai ember az teljesen másképp áll a dolgokhoz, mint ugye az itteniek. És ők ugye nem iskolába Jani tanulják. Jani már mondta, hogy mind az apacsok. Ők ugye nem iskolába tanulják az autószerelést, hanem elmegy egy szervízbe, ahol mondják, hogy oké, te akkor autószerelő lesz, gyere, akkor mutogatom, hogy mit kell csinálni. Aha. Ugye mi iskolába tanuljuk, és pluszba megyünk gyakorlati. Aha. Helyekre. Szóval azért van rá igény. Hát van. És meg lehet belőle élni. Meg. Én azt mondom, hogy meg, aki dolgozik, meg lehet. Na, hát akkor legyen ez a végszó. Aki dolgozik, meg lehet. Szerintem ez a világon mindenhol így vendég, meg különösképpen. Ez az ország, ahol dolgozol, leszel, nem dolgozol, nem eszel. Ú, de jó, ez jó hangzik. Kösz, Krisz. Király vagy. Sziasztok. Köszönöm. Most láthattátok, hogy így lehet itt magyarként lóvét csinálni a sivatagban, ezekből az autókból. Kicsit más, de talán egy fokkal szerintem könnyebb, meg valahol nehezebb is. Iratkozzatok fel, kövessetek be, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube az legfőképp, mert ezt is ott nézed valószínűleg. Jövünk meg érdekes tartalmakkal, innen, meg amonnan is. Most menjünk meg egy sört.